Morzsa kutya nyulat látott ma reggel a kertembe. Fogta volna, de bizony a nyúl győzött a versenyben. Bánkódott is morzsa ezen. Szépen nő a saláta, bizony eltűnik, ha egyszer azt a nyúl megtalálja. Éjjel-nappal őrizgette hű kutyám a kertemet. Hozd ide, nyúl, csak még egyszer nagy füled, s a merszedet. Egyszer mégis túlpiszkálta az órát a saláta, vesztére, mert morzsával magát szembe találta. Finom is lett vacsorára a tolvaj nyúl pecsenye. Így jár rám a tapsifüles, amely a salátát lecsente. Morzsa és a kifli. Hova lett a morzsa kutyám? Napok óta nem is láttam, pedig tegnap este megint rántott csirkecombbal vártam. Keresgéltem, itt is, ott is, kint a kertben, bent az ágyban. Játszótársat találhatott valami szép kutya lányban? Reggelizni hívott anyu. Gyere, Helcsi, friss a kifli. A kedvencem, alig győztem álmos szemem kinyitni. Végre mégis kinyitottam, és azon percben meg is bántam. Hogy mondjam meg anyukámnak, hogy morzsánál kiflit láttam. Szembenéztünk jól egymással. Morzsa kutyám könyörögve, nem is bántam már a kiflit. Visszanéztem rá, röhögve. Ő meg mintha intett volna. Ezt a kiflit nevet zokon. Gyere, nézd meg, mi van nekem, hiszen nem magamnak lopom. A kis pajta szögletében négy kis morzsa szopogatott, s az én édes tolvaj morzsám az anyjuknak kiflit lopott. Az udvar szegletében, kicsi házban lakik az én morzsi barátom. Kicsi kutyám mindig figyel, mert a káposztásban ott bujkált tapsifüles. Pedig minap is bundájából kirázta, pecsenye lett belőle vacsorára. Képzeljétek, mi történt. Ma, mikor leste a nagyfülűt, morgott is amúgy morzsi súr. Mert ő ilyen, ha szolgálatban zavarják. Nem szereti, ha a figyelmét elvonják a macskák. Azok a gaz, macsekok, Beci meg a Cini. Nem, hogy egér után néznének, bosszantják mindútalan, s így beszélnek. Nyau, nyau! Mi van, te kis csontrágó? Elszalasztottad a nyuladat? Majd kapsz a gazditól. Fáramászásban is te vagy az utolsó, nem úgy, mint én meg a barátom. Egérzabáló népség! Elmondom majd Helcsinek az engemért sértést. Nem lesz reggel finom tejcsike. Szégyen szemre mehettek bocikához tányérral, ha egyáltalán ad nektek, s nem ökrel fel szarvával. Így esett a történet, ha lesz még, Helcsikén mesélek.